Július 4-e a Függetlenség napja. Ki ne hallott volna róla? Amerikai filmekből vagy évente aktuálisan a híradásokból lehet ismerős. Mi is történt ekkor? Miért ezen a napon kiáltották ki a függetlenséget Amerikában? Hogyan rendezkedett be az új önálló állam? A továbbiakban ezekre a kérdésekre keressük a választ. A 17. század elejétől a 18. század első harmadáig az észak-amerikai kontinensen 13 angol gyarmat jött létre. Az óvilágból érkező telepesek az indián őslakosoktól meghódított területeken rendezkedtek be. Az egyes gyarmatok vallási, természeti, gazdasági szempontból tarka képet mutattak. Az északi gyarmatok telepesei Angliából menekült puritánok voltak, akik kisebb közösségekben, farmokon gazdálkodtak. Délre főként anglikán vallásúak költöztek, hatalmas ültetvényeken dohányt, cukornádat termesztettek, földjeiken rabszolgák dolgoztak. A középső gyarmatok lakosságát tarka vallási kép jellemezte, itt a városias életforma alakult ki. A közös, hogy mindegyik gyarmaton kormányzó képviselte az angol uralkodót, de saját önkormányzatuk volt. Mégis mi vezetett a gyarmatok felkeléséhez az anyaország ellen?